Bár szándékoztam Na, kedves urak, hölgyek, szokatlan, ugye ilyen még úgyse volt, ilyen kiállítás megnyitó. Szép napot. Igaz, hogy mikrofon nélkül vagyok, így kénytelenek lesznek egyre közelebb jönni, vagy közelebb gyertek. Hát ezért találtam ki a színpadot is, hogy ilyesmi is létrejöjjön. Nem egy hagyományos kiállítás megnyitó, ez kétségtelen, hogy lehet, hogy figyelj ide, hogyha felállok a színpadra. Ja, akkor te állok fel. Gyere. Hogyha felállok, gyere István, gyere. Szerintem próbáld ilyen hangpróba, te is nyisd ki a szád, és hogy hallanak-e belőle valamit. Nézzük meg. Nem tudom, nekem elég gyenge a hangom. Na, gyerünk tehát erősebben. Mikrofonpróba. Mikrofonpróba zajlik, urak, hölgyek. A kedves művész azt mondja, hogy ő nem beszél olyan hangosan, de én mindent meg fogok tenni azért, hogy bevezessem ezt, amit itt látni fognak. Hát, gondolkodtam jó, ez az első, vagy egyszer volt a nővel kapcsolatos kiállítás megnyitó valamikor évekkel ezelőtt Budapesten, amikor felkértek, és egy picit, amit mondani szeretnék, ez kapcsolódik ahhoz, ami miatt ez az egész valami létrejött. Eldöntöttem azt, hogy annak ellenére, hogy amikor én beszéltem a barátaimnak, hogy én ide mit szeretnék, azt mondták, hogy hülye vagy, nem fog összejönni, ez lehetetlen, hogy az emberek ezt meghallják. Persze, de mondtam, hogy ez az összekötő szöveg. Oké, jó. Mondtam, tudod, hogy a többiek is megértsék, hogy a Burka István miért áll itt. Na, és akkor telt múlt az idő, és akkor láttam, hogy szépen formálódik ez, amit én elterveztem, és eldöntöttem azt, hogy erre a színpadra csak olyan emberek fognak felállni, akik szívvel, lélekkel és hittel csinálják azt, amit csinálnak. Na, és akkor rögtön te lettél a főszereplő, látod? És így áll itt Burka István, mert én azt szeretném, hogy ez a hely nem csak arról szóljon, hogy jól érezzük magunkat, hanem értékeket közvetítsünk, és méghozzá olyan értékeket, amiben egyesek hisznek. És a Burka István meg abban hisz, amit ott látni fogtok, ott bent, és szándékosan én sem néztem meg, hogy mit hozott, csak egy-két alkotásra néztem rá, és éreztem benne azt, ami engemet előre visz. Engem is az életben. Mégpedig, hogy olyasmit csináljak, vagy ő olyasmit csinál, amit más senki. És téged próbáltak lebeszélni arról, hogy hülye vagy, hogy ilyesmit csinálsz? Régebben. Régebben. És ki? A család az mindig támogatott? Igen. Hát anyukám nem annyira, de... Anyukád nem annyira. Mi anyukád mit mondott? Mert ez... Legyek inkább fogorvos. Legyél fogorvos. Fogorvos van valaki? Senki. Orvos? Orvos van? Rajtam kívül? Senki. Tehát nem lettél fogorvos, és valójában ki lettél? Jó kérdés. Én hangosítom. Ez lettem. Az lettél, és hogyha tudod, az interaktivitás nekem borzasztóan fontos, mert én látom, hogy mit közvetítenek a munkáid, de ezt te hogyan fogalmaz? Hogyan osztanád meg velünk? Mi ez?
Nem tudom. De így szavakban nem tudom. Szavakban nem tudom önteni, és itt jön az, mint a legtöbb művész, aki az alkotásaiban mutatja meg, hogy ő valójában mi, meg pont ellenkezőképpen én meg felhangosítom azokat az érzéseket, amelyek ott vannak bennem. Mind a ketten abban hiszünk, amit csinálunk, szívvel, lélekkel, és mint ahogy ránéznek, a kedves művész úrról süt a visszafogottság, tehát egy introvertált személyiség. Felesége nagyban kuncog. De otthon nem lesz. Otthon nem? Tényleg egy kicsit így, hogyha beavatnál így az otthoni kiholdja nadrágot felállásba. Erről meséljen ő. Erről meséljen, ő nem akar mesélni. Szerintem mind a ketten. Mind a ketten? Igen. Hát ez a normális. Ez a normális, hogy mind a ketten néha esetlegesen vannak itt, akiknél ez nem néha van, hanem ez átfordult egy másik irányba. Szóval, visszatérve, a tréfát félretéve, szóval, amit itt látnak, és majd a művész úr fogja eldönteni, hogy mennyi ideig lesz ez a kiállítás. Mennyi ideig legyen egy hónap. Tehát valójában augusztus végéig, augusztus 28, jó. Ez a kiállítás augusztus 28 vagy 29-ig lesz látható, és egy fontos dolgot megkértem a kedves művésztől, amikor tegnap hoztad el a nagy részét, vagy tegnap előtt. És akkor állította fel azokat, amiket látni fognak, és eszembe jutott az, hogy számomra nagyon érdekes, hogy az időrendi folyamat, ahogy ő ezt megcsinálta, és nem tudom, hogy mindegyiknek címet adtál? Nem, 2-3-nak adott egy címet, de volt egy nagyon érdekes intermezzo. Bejött tegnap egy házaspár, egy nagyon cuki, közelebb megyek, mert hát végül is falun vagyunk, de azért, hogy jobban hallják motorzúgástól. Egyébként azért szerettem ezeket a falusi zörejeket, mert nincs benne a nagyvárosnak az elképesztő agresszív vibrálása. Még ezt a hangot is szeretem, mert ez egy nagy frekvenciájú, lassú erőgépet hallunk. Na de, bejött a házaspár, és egy kis szöszi kislány ott sertepelt élt körülötted. Erre kirobban ez a kislány, 4,5 éves, önök is meg fogják látni, hogy hívják, mert ez a 4,5 éves kislány az egyik alkotásnak nevet adott. És a kedves művész úr meg ezt ráírta, odaírta, 4,5 éves, és hogy hívják azt a kislányt, és a kislány ezzel a kis cédulával felrohant a teraszra, hogy megmutassa a szüleinek, és képzeljétek el, és az történt, hogy a bácsi az lefestette azt a nevet, amit én mondtam. Nem tudom, te mondtad azt a nevet, vagy ő mondta? Ő adta a címet. Ő adta a címet. És mivel egy 4,5 éves kislány, akiben az érzelmi intelligencia és az ösztönélet nagyon magasan van, ez még nincsen eltorzítva a racionális gondolkodással, vagy önbecsapásokkal, vagy sorolhatom a racionalizálási technikákat. Nézzék meg önök is, hogy hát ha önök is meglátják azt, amit ez a 4,5 éves kislány meglátott. Tehát... De még adott 2 címet, csak nekem nem tetszett a másik. Ja. De ez nem igaz, Egyik az, hogy bosszak és az. Tehát ott már megfestült a kislány fantáziája. Tehát visszatérve a dolgokra. Nekem az jutott eszembe, hogy az István, hogy írja esetleg oda az alkotásai alá azt az évet, amikor megszülettek ezek az alkotások, és önök ezt meg tudják nézni, hogy ő hogyan fejlődött ebben a látásmódban, amivel ő rendelkezik. Valószínűleg ez össze-vissza vannak, ugye? Igen, de általában mindegyiken ott van az átmunkás. Mindegyiken ott van, de hát ez egy kis munkába kerül, hogy
kisakkozzák, hogy hol kezdődött az ő pályafutása, mindazzal, amit teremtésnek és alkotásnak hívunk, még akkor is, hogyha a közvetlen hozzátartozónk azt mondja, fiam, legyél fogorvos, mert az sokkal jobban fogsz prosperálni, mint így. Megbántad valahogy ez lettél? Tegyük fel, hogyha én lennék egy kezdő művész, mit tanácsolnál nekem? Hát mondjuk pár tanárom azt mondta, hogy inkább hagyd abba. Tehát akkor azt mondanád nekem, hogy hagyjam abba. Hát igen, de és ha abba hagynád, akkor azt jelenti, hogy nem akartad annyira. Nem akartad azért a cím a annyira. kiállításnak, hogy akar. Tehát a kiállítás címe, mint ahogy hallották, hogy akar. Mondjuk én ezzel nem még egészen értek egyet, tehát nem az én kiállításom. Tehát a kiállítás neve az, hogy akar. És mi az üzenet? Hát ez a mai délután. Ez a mai délután az üzenet azok számára. És az időjárás is kegyes, nem fújt el a hurikán, se az eső, meg semmi, és milyen sokan itt vannak, akik eljöttek meghallgatni engem. És, hát igen, az önérvényesítés az elengedhetetlen. A te telke, nem az enyém. Tudod, ez egy érdekes dolog, én ezt nem tartom az én telkemnek, én azt szeretném, hogy itt ténylegesen jól érezzük magunkat, és őszintén figyeljünk egymásra, mint ahogy önök is megtehetik azt, hogy őszintén figyelnek arra, amit a művész idehozott nekünk, amit szívből alkotott. Tehát én nem akartam bőlére. Nem sikerült, igen. Sikerült? Nem sikerült? Miről dumáljak? A művészről kérdezzük meg, hogy a művészről szándékosan, a művészről én egyetlen egy dolgot emelnék ki, hogy ő egy olyan ember, aki hisz abban, amit csinál. És nekem ez a legfontosabb. Az, hogy hogyan jutott el, hogy honnan indult, mit csinált, ezt mindenki elolvashatja, aki veszi a fáradtságot és a Google-ba beüti, mert biztos ott van. De az, hogy kihangsúlyozni azt, hogy milyen az, amikor szívvel, lélekkel és hittel csinálok valamit, az szerintem fontos ebben a mai világban, amikor rengeteg olyan hozzáállás van, amikor nem ez hangzik el. Szóval vehetünk példát a kedves művészről, aki valójában soha nem adta fel az álmait, és a mai napig is azt csinálja, amiben hisz. Tehát fogadják szeretettel, és nézzék a kiállítást Burka István. Hát köszönöm szépen, és sok sikert kívánok a telkedhez. És köszönöm, hogy eljöttek. Tényleg, sokan. Fáradjatok, nézzétek meg az alkotásokat. Nem